Na, hogy hívják, kis Cila Milánk, balti kis szori kiment, ugye most patkolták, ő érzékeny mindig, Péter bácsi elől. Jó, oké, Tomiék kim vannak, Powerslide is. Jó, most beszéltem a Gölitszel, minden oké. Csak ezt elküldtem rövidebbre, mert az érzi, hogy most lett patkolva. Tehát Powerslide is. És el lesz ló mögött a izé? A luzer? Jó van, ügyessen. Oké. Hát most egy jó fél órát itt vagyok a Tóbiáson, egy kedvenc kis területemen. Igazából kiment Baltic History, kiment Powerslide és luzer. Itt eltrappoltak, ők kentréznek a télin. Várom. Mit várok? Hát MS-ét biztos. És elképzelhető, hogy MS... Egy lapot nem láttam, ugye? Mert, sőt, az első lapot nem láttam, és a negyediket. Kim voltam Blankával ugrani. Érdekelt volna szememfénye, érdekelt volna Pavel Francia. Ezeket mind nem láttam. Most viszont jön MS-e, és lehet, hogy érkezik. T betűs, Toszkána. Ők trappolnak itt, és hárman meg kinn a télin. Nem tudom, most patkolták ugye MS-ét is, meg kellett csinálni. Hát valamikor jönnek, lehet, hogy azt lenyomom, itt várok egy órát. Aztán érkeznek, ki tudja. Na jó, egyelőre még tartom a vonalat. Közben csak információként említem, a kis szolgálati járműve meggyógyult, 10.000 forintba került, most valami hidegindító, vagy mi a faszom, amióta egyszer hozzányújtunk, azóta problémák vannak, hát most remélem, hogy nem lesz. Most a hidegindító jött. Előtte volt ugye ez a fagyálós, ami az valamilyen elromlott, nem tudom milyen neve. Ó, Istenem, milyen neve, egy pillanat. Megvan, vízpumpa. Avval kezdődött, aztán hozzá lett nyúlva, aztán utána a gyertyacsere, meg minden francom. Ugye, amikor beállt egy dolog, akkor azt hagyni kell. Mert ha megbolygatom, de az életben is így van, ha megbolygatok valamit, akkor ott már előjönnek egyéb zűrök. Tehát komolyan mondom, most ez most jött ilyen spontán az agyamba, hát tényleg így van. Ebből a motorra semmi nem volt bajom. Mondom, tényleg nehogy az legyen, hogy a fagyáló kifolyt, egyebek hozzányújtunk. Na, azóta csak probléma. Tehát szerintem az életben vannak problémák, inkább hagyni. Lehet, hogy hülyeségeket mondok most már. Nem tudom, hülyeséget vagy nem. Mindegy, meg lett bolygatva valami, és akkor csak jöttek elő a problémák. Tehát értem, én tudom, hogy mit akarok mondani. Életben is így van. Megbolygatva valami, na, azt akkor fröcsögnek a problémák egyfolytában. Kész. Most egyelőre kis gépjárművem rendben van. Várom MS-ét, meg a partnerét. Eszembe jutnak olyan dolgok, amit szeretnék úgy kimagyarázni, de sajnos szókincsem is. Hát volt régen. Nem tudom úgy kimondani. Tehát érzem, hogy mit akarok, aztán mégsem azt mondom. Illetve nem tudom elmondani, hogy mit szeretnék, tehát ebből a problémás akármikkel. Tehát egy házasságra gondoltam, vagy egy komolyabb kapcsolatra. Ugye, hogyha vannak a dolgok, hát akkor jönnek problémák, igen, és azt, ha megbolygatom még azt a problémát, akkor előjönnek még problémák. Hát ami normális is. De MS-e mikor jön elő, az Isten itt neki. Mondjuk jó érzem magam, itt madarak csiperegnek. El vagyok. Na várom őket. Ilyen cinke hangok. Hát most pofázhatnám, hú, de jó itt a tavasz. Én nem szeretném, hogy tavasz legyen. Február közepe van, még ne legyen tavasz. Majd legyen március közepén. Tehát egy hónapon van, itt tombolja ki magát a tél, az kussoljon. Hát nem tudom, hogy hol vannak a lovaim, most már jönniük kéne. Ez egy videófelvétel a Herédi Misi barátomról. Aztán Fézer Robi barátomról, Nagy Tomiról és a Citrom barátomról. Nem az a lényeg, hogy ez megörökítve, és ebből videót, filmeket vágok ki, illetve fotókat nektek. Jó néztek. Látni, hogy a lovacskáitok az én zabomat teszi, milyen jó néznek ki. A kurva anyámat. És hallod, még röhögünk rajta. Na jó, legyen szép napotok. A motoromat nehogy elvigye valaki a bukócsicsakomat. Aha, tudom én.
Várom MS7-t és a partnerét, de egyenlőre, hát most majd elviccelődtem több lattal, beszélgettünk, hülyéskedtünk, de még nem akarnak érkezni. Patkoló Kovácsom elköszönt, hogy megvan patkolva az MS-e, a Lajos mondja, hogy nyergelnek már. Azt sem mondom, hogy idegeskedek, de hogyha időt nézem, így körülbelül, hát már itt kéne, hogy legyenek. Ha lepucolták aranyra, ezüstre, akkor is már itt kéne, hogy legyenek. Úgyhogy kis fenntartásaim vannak egyenlőre, hogy merre lehetnek. Hát bízom benne, hogy jönnek.